Az első fél óra nem úgy alakult, ahogy szerettük volna, nem feltétlen belealudtunk a meccsbe, úgy gondolom. Voltak hibáink, és kihasználta az ellenfél, tehát ezeket a hibákat el kellett volna kerülni, akkor lett volna meg az esély. Három gólt rúgtam egy hét alatt, de csak a haladás ellenének tudok örülni, mert a másik kettő semmit nem ért, hiszen az ellenfél jutott tovább. Szeretnék gratulálni a HPOEL-nek. Lehetett látni a pályán, hogy ők sokkal jobban készen állnak a nemzetközi szereplésre, mint mi. Próbáltunk stabilan védekezni, nyilván, ahogy telt volna az idő, nekünk meg lett volna az esély, hogy gólt szerezzünk. Az várható volt, hogy tudunk majd gólt szerezni, ahogy be is jött, de korán kaptuk a két gólt, és az megpecsételte a továbbjutás sorsát. Borzalmas volt az első 20 perc, egyáltalán nem voltunk benne a mérkőzésben. Fiatal csapatunk van, de nem szabad ezzel magyarázni. Ez többet nem fog megismétlődni, a bajnokságban sokkal koncentráltabban kell kezdenünk. Nemzetközi szinten egy percet sem szabad kihagyni, nemhogy 20-at, ezt meg kell tanulnunk. Anche giovane, purtroppo l'esperienza alle volte. A pályán egyébként hogy érezted, hogy miben van nagy különbség a két csapat között? Összeszokottságban mindenképp, hiszen több éve együtt játszanak, tehát ezt mondhatjuk. Nálunk még azért a mester keresi a játékosokat, keresi a megfelelő felállást, és én azt gondolom, hogy többet kell még együtt készülnünk ahhoz, hogy igazi csapatán nőjük ki magunkat. Vannak már pozitív jelek, és remélem, hogy az idő haladtával még jobban tudunk fejlődni. Tehát a kérdésedre válaszolva, az összeszokottság a legnagyobb különbség. Sajnos nagyon sok mindenben látszott a két csapat közti különbség. Visszavezethetnénk ezt a különböző anyagi helyzetre, de nem jó mindig ezzel magyarázkodni. Igazából mindenben fölénk nőttek. A honvédért és a becsületünkért küzdöttünk. Megkaptuk a pofonokat, de nem vallottunk szégyent. Kettő után te jöttél a támadó menbe, helyetted hittetek abban, hogy meg lehet még ez a továbbjutás? Abszolút azt gondolom, hogy úgy játszottunk végig, hogy megvan az esély, tehát azt gondolom, hogy 92. percben se adtuk föl. Erre a csapatra jellemző az, hogy nem adja föl, ez látható volt a tavalyi bajnokságban. Ez kell, tehát ez a minimum, ez az alap. Sajnálatos, hogy nem voltak szurkolók. Szurkolók azt gondolom, hogy sokat tudtak volna segíteni, de sajnos ez így alakult. Egyébként valamennyire behaladszódtak, te ezt mennyire érzi, ti mennyire érzékeltétek azt a pályán? Így van, jó érzés volt hallani őket kívülről, és tényleg többször lehetett hallani a hangjukat, főleg a gólnál és a helyzeteknél is, szóval egyébként a Honvéd szurkolótában nagyon komoly atmoszférát biztosított az elmúlt időszakban, vagy akár a hétvégi mérkőzésen. Sokat számítanak ők, tehát sokat számított volna, ha ők lehetnek bent a stadionban. Bajnoki címet úgy tudtuk megnyerni, hogy folyamatosan velünk voltak a szurkolóink. Most így gyakorlatilag egy játékossal kevesebben voltunk nélkülük a pályán. De erre sem szeretném fogni ezt az egészet, csak gratulálok az ellenfélnek.